Jó reggelt kívánok, határon túl. Csak gyorsan gondoltam, beugrott a 7-Elevenbe. Hiszem egy kávét. Ezek a kávé felhozatal. Ezt szoktam menni. De nem tudom, hogy ma mi lesz. Ez amit kedvencem, de ma megyek a Latival. Kicsit elment a hangom. Tehát itt mondja 160, ugye 400 forint a 400 forint a kávé, ami tök olcsó. Hát itt ez be van izélve, hogy mindenhol egyforma az ára, tehát itt nem fogsz drága kávét kapni. Nem úgy, mint Svájcba. 6 euró, 1 euró. Na mindegy. Elhoztam a fiamat az órába. Ez az utolsó éve, és jövőre iskolába fog menni. Úgyhogy ünnep lesz otthon. Megy a suliba. Telnek a napok, telnek az évek, és az emberek egyre hidegebbek egymással, én úgy érzem, arrogánsak, a végtelenség, ez egy negatív, nem akarom a videót negatív cuccokkal elárasztani, mert abból van elég, tele van a padlás, csak egy lecke erről, hogy nem szabad az emberekre úgy hallgatni, mert a tömeg az mindig téved. Tehát, hogy a tömege, ha te a tömeggel vagy, feladtad az individualizmusodat, akkor, és a tömeg javára, akkor te oda tartozol, meg letetted a voksodat. Ha valaki Orbánra voksolt, akkor gratulálok. Ott nem lesz pénz. Az emberek zsebében nem lesz pénz. Mindenki elmenekül Magyarországról. De az a lényeg, hogy messziről meg kell nézni az országot. Magyarország a gyönyörű szép ország, messziről. Közelben, ha közelben vagy, akkor be kell venned egy pirulát. Depresszióba esel. Tehát amikor a határon átmész, magyar határon átmész, akkor gyorsan beveszel két prozákot. Na mindegy. Külföldön pedig a külföldön élsz, itt pedig a magányosság a jellemző. De hogyha a magányosságot legyőzöd, mint egy ezt egy ilyen lelkiállapotot, meg megtanulsz vele élni, akkor te egy olyan győztes ember vagy, tehát olyan ember vagy, akit legyőzni már nem is lehet. Mert minden mumust, minden démont le tudsz győzni, hogyha egyedül tudsz lenni, és az tehát a saját magaddal úgy tudsz foglalkozni, hogy a self-development, tehát az önmagadat kell fejleszteni valamilyen szinten és valamilyen téren. És semmi más nem számít, az emberek véleményeire meg le kell szarni. Remélem, hogy ez a kis videó leckének tűnt. Jó leckének tűnt. És ha igen, akkor lájkold és szemben erre.